22 fejezet. Tűzbimbók már elment az óriásom, de a testem még mindig remeg az izgatottságtól. Próbálok megnyugodni. Visszafordulok a kékekhez, akik csak állnak földbe gyökerezett lábbal, mint akik azt se tudják, hogy engem nézzenek el, vagy a holó kivetítőket, vagy a radarok monitorát, amelyen már láthatóak az uralkodó körénk sereglő hadihajói. Bekerítettek bennünket. Itt nincs mitől tartanotok, nyugtatom őket. A hajó kapitánya elveszítette posztját, mert nem ügyelt az ablakaira. Ez ostobaság volt tőle. De aki hibázik, annak a rangja bánya. Új kapitányt akarok tehát, és nincs sok időnk. 60 másodperc alatt meg kell hoznom a döntést. A sötétebb bőrű kék kilép a társai közül. Először úgy láttam, hogy a karjain a tetoválás valami virágminta, de most látom, hogy matematikai képletek áramlata lesz az inkább, a Larmor formula, a görbült téridőre érvényes Maxwell egyenletek, a Feller-Feynman elnyelési elmélet, meg még vagy 100 másik, amelyek még nekem se ismerősek. Add nekem a jelvényt, és én találok egy lyukat, amelyen eljutunk a Marsra, fiam, mondja közönyösen. Hangja egyszerre pontos és lusta, az érzelmek kifolynak belőle, mintha csak általános hangok lennének a szájából, a szavak, mintha egyenleteket olvasna fel hangosan a térbe. Az életemre mondom. Fiam, fele olyan idős lehetsz, mint én. Hívjalak inkább fiam uramnak? Vagy az már sértő lenne? Severó felvonja a fél szemöldökét a nyílt tiszteletlenség hallatán. Bocsáss meg neki, Dominus, mondja lágyan egy másik kék. Ő zászlósa. Mi a neved, kék? Folyton belé a másikba a szót feltartott kézzel. Orion. Az fiúnév, kottyant közbe Severó. Valóban. Nekem még nem tűnt fel, jegyzi meg a kék gúnyosan. A szektám férfinek nevelt. Igazi meglepetés voltam. Miféle szekta? Kíváncsiskodik Severó. Nincs szektája. A kopernikuszi szekta tényleg magának akarta, de nem sokkal később el is bocsátotta a soraiból, érthető okokból, szól közben megint ugyanaz a stréber kék. Ő csak egy dokkoló. Orion összerezzen, és a másik kék felé pördül. Te meg csak egy buzgó mócsing fing leheled vagy, pelus, torkolja le ugyanazzal a tárgyilagossággal. Látják, biccent békésen pelus, csak egy dokkoló. Az érzelmi értékei kezelhetetlenek. Nem az ő hibája, ő csak gépzsíros környezetének terméke. Csezd meg, vágja rá erre Orion, és odalép hozzá. Aztán behúz egyet pelusnak. Az felzokog, és úgy zuhon hátra, mint akit még soha nem vágtak orba. Nyilván azért, mert még soha nem vágták orba. Ugyan miért is ütné meg egy kék a társát? Nekik csak a méricskélés, a matek és a csillagtérképek jutottak. Verekedés muku. Nekem bejön ez a bunkó, jegyzi meg Severó. Várj, Dominus. Én akarom a hajót, csusszan előre egy harmadik kék, de megtorpan a földön heverő pelus mellett. Én megérdemlem. Orion csak egy semmittevő. Asztrofizikai tudása igen sok kívánnivalót hagy maga után, az extraplanetáris tömegkinetikáról nem is beszélve. Még csak nem is járt az obszervatóriumba. Most még egy kék előtolakodik. Arnusra ne vesztegesd az idődet, Dominus. Csak ugatja az asztrofizikát, az elméleti kalkulus terén a sötétben tapogatózik. Fél éve vagyok ennek a hajónak a másodpilótája, magam is a hamu hercege alatt szolgáltam. Sőt, már akkor a hajóra helyeztek, amikor még a szárazdokban állt. Logikus lépés, hogy engem kívánja kapitány helyébe kinevezni. Az Armádia hadihajói csak gyűlnek körénk, egyre közelebb csiklanak. Nyomrukban rettenthetetlen férfiak és nők öltik magukra a páncélzatot, szállnak be a parazita suhanókba, és startolnak ki az űrbe, hogy hajón burkán fogjanak talajt, átrágják magukat rajta, miközben csak is azon fohászkodnak, hogy estére ébőrrel hazatérjenek, hogy a családjuk körében fogyaszthassák el jól megérdemelt vacsorájukat. Én meg az egymást túlincitáló kékjeimmel vesződöm, hogy melyik vezesse a hajót. Hallgathatom, ahogy egymást sértegetik a matek tudásuk meg a tudományos következetességük aprópóján. Ne is figyelj rájuk, Dominus, egyikükre se, kiáltja álmos hanglejtéssel egy nő. Térdre veti magát előttem. Virgaxe Agvarius vagyok,
Az asztrális lebegés fizikája volt a szakterületem az éjfél iskoláján, ami magasan az obszervatórium felett áll. Többek között a sötét anyag és a gravitációs lencse jelenségéből doktoráltam. Hadd vezessem én a hajódat, Dominus. Óvatlanság lenne bárki mást választanod, sőt, a józan észnek ellentmondó. Pedig épp a józan eszüket kellett volna bevetniük ezeknek a buzgó kiskékeknek, ha bármit is akarnak tőlem. Hiszen láthatják, hogy még mindig azt az egyetlen nőt figyelem, aki nem vetette előttem térdre magát. Mert az elsőként megszólaló Orion még mindig velem szemközt áll, széles vállait előre feszíti, a teste masszív, fakó szeme csillog. Nyelvezete alapján nem valami fényes, előkelő családba született, sokkal durvábban fogalmaz, mint a többiek, ezek az álmatag akadémikusok. Gondolom, a Phobos valamelyik kikötőjéből vagy az akadémia aszteroida övéből, a nagy kikötőkből jöhetett. Ha tényleg csak egy dokkoló, aki se az obszervatóriumra, se az éjfél iskolájába nem járt, akkor igazán szívesen meghallgatnám a sztoriát, hogy került erre a hajóra és ennek is a hídjára. Mit mondasz erre a sok fecsegésre, kérdem tőle, és a többi kék felé intek. Egy rakás macska szar, morogja, és a hüvelykével a saját mellkasára bök. Itt nincs macskaszar, fűzi hozzá, majd elmosolyodik, és a kijelzők felé int a fejével. És fogy az időd. Tudom, hogy én meg tudom csinálni, különben meg se szólaltam volna. Adj nekem egy esélyt. A radar kijelzőn már ott villog a jel, hogy az uralkodó hajóiról megindultak felénk a parazita suhanók. Biccentek Szevronak, aki odahajítja Orionnak a kapitányi szárnyas csillagkitűzőt. Vigyél bennünket a flottánkhoz. Érvényes szabályok, kérdi. A lehető legkevesebb áldozattal jussunk el odáig, mondom. Mi vagyunk a jók. Az uralkodó a zsarnok. Így kell ezt lejátszani. Úgy legyen, Dominus. És csak nézzük Szevroval, ahogy Orion átveszi a hajó parancsnokságát, és már ki is adja a parancsot, hogy iránja Augustus flotta teste a Rubicon világító tornyon túl. Egy csapásra a vége a nagy hangzavarnak. A kékek visszarendeződnek a helyükre, amint kinevezem Oriont, szinte megkönnyebbültek, hogy megint a feladatuknál húzhatják meg magukat. Kék szimbólumuk olyan, mint a háromágú szigony ebben a tompa fényben. A kékekben van valami furcsa távolságtartás. Szigetemberek az űr semmiében, akiket kifejezetten arra terveztek, hogy a hosszú űrutazásokat hatékonyan átvészeljék. Ezért mindent együtt csinálnak, megosztják mindenüket, az oxigént, az ételt, az ágyat, a feladatokat, a parancsnokokat, a szeretőiket, a szektáikat, az igyekezetüket, hogy munkájukat pontosan elvégezzék, érdemeik alapján emelkedjenek minél magasabbra, s így hozzanak dicsőséget a szektájukra. Megnyitom a nyílt kommunikációs rendszert, hogy egyszerre szólhassak a flotta többi hajójához és a lunán maradtakhoz. Ennek a hajónak senki se blokkolhatja a jeleit. Műszereink kifinomultak, mint az uralkodó hadtestének minden egyes hadihajóján. Hallgassatok meg, társadalom fiai és leányai! Darró Andromedus vagyok Augustus házából. Szörnyű hírekkel fordulok hozzátok. Ma éjjel uralkodónk megszegte a társadalmi szerződést. Gazdám, Nero Augustus főkormányzó az uralkodó birtokán pihent a vendégeként, az uralkodó mégis megpróbálta elvenni az életét, megkísérelte egész családját legyilkoltatni, prétoraival és minden emberével együtt. A bellonákkal együtt törvénytelen és erkölcstelen módon több mint 30 páratlan sebhelyest akart kivégeztetni. De kudarcot vallott. Hadihajóját megtorlásul zsákmányoltam el. És most ostrom alá vettek, és nem csak a saját életem forog kockán, hanem gazdámé és teljes házáé is. Ha nem harcolunk, meghalunk. Ha megadjuk magunkat, meghalunk. Nem ürítettem az űrbe a hajó legénységét. Akik a fedélzeten maradtak, mind megértették ügyem fontosságát, és szövetségüket kínálták családomnak és személyemnek, hogy megküzdhessünk a zsarnok Octavia Ullun hataloméhes, gyilkos seregeivel. Jó, ez így nagyjából igaz is. Néhány órával ezelőtt az uralkodó arra kért, áruljam el a házamat. Szegjem meg az eskümet, tagadjam meg a szavamat.
Akárcsak az apja, aki előtte ült a trónon, ő maga is megrészegült a hatalomtól, és császárnőnek képzeli magát. Azt akarta, hogy hajoljunk előtte földig. Hát legyetek most mint tanúja válaszunknak. Lekapcsolom a mikrofont. Rendelkezésére, Pelus uram, harsogja Orion. Adjunk a rohadékoknak, ha a képünkben másznak. Aktiválja a tetkóit, és elmerül a legénységgel létesített digitális folyamban. Néma csend telepszik a hídra. Múlnak a másodpercek. A holóképen látom, ahogy 3 szürke főbe lő egy aranyat. A dokkokban a narancs színűek meghúzzák magukat, míg az aranyak harci színeiket a gólya ellen vezetik. Ekkor törted be Ragnar, a narancsok köré sereglenek, és már látok közöttük felfegyverzett vöröseket is, a folyosókon csatlakozhattak hozzájuk. Megütköznek. Sokan elhullanak. De a dühöngés felütötte a fejét az alja színekben, elszabadultak. Nem érdekli már őket a halál, érzem, ahogy a lázadás szikrája fellobbant bennük, azzal, hogy engedélyt kaptak tőlem, hogy megtegyék, amire valójában mindig is vágytak. Mert ott lakott bennük a vágy, még ha eddig fel nem is lobbanhatott, de a szabadság és az önálló identitás utáni vágy ott él bennük is. Feltárul a gólya ajtaja, Mustang és a vonítók vágtatnak elő a hajóból, hogy a segítségükre legyenek, de Ragnartól még a telemanusok is óvakodnak. Az űrben az ellenséges hajók végül kimutatják a foguk fehérjét. Vörös pöttyök sokasága lepi el a monitort, parazita suhanók egységei indultak neki, hogy megostromoljanak bennünket. Le akarnak rohanni. Orion oldalra fordítja a hajót. Milyen szépséges, morogja Severo. Én csak állok némán, míg a sorozatágyúink visszaverik, darabokra szaggatják a felénk tartó parazita suhanókat, hogy utána megsorozzák az őket felénk küldő hadihajó erőterét és burkát is. Kinevezett kapitányom mellén összefont karokkal járkál az irányító fedélzeten. 5 kilométer hosszú hadióriáson forogni kezd, teljes gőzzel üzemelő sorozatágyúi körbeköpik a tüzet az uralkodó flottájára, hörgik az ellenség képébe a halált. Orion félig felém fordul, de ügyel, hogy a vigyorát mindenki lássa. Ennyit az útcsinálásról, Dominus. Majd kiadja az utasítást, hogy a hajtóművek kapcsoljanak gőzerőre. 2 hadihajó maradványán gázolunk keresztül. A félhangos utasításokon kívül más nem is hallatszik a parancsnoki hídon. Törzsünk fölött röpködnek a rakéták. Kibontjuk védelmi erőterünket, ahogy most arra az ellenfeleink is megtették már, így aztán a rakéták nem tehetnek kárt bennünk. Fényauránk kibomlik, mintha senki földje vált volna körülöttünk láthatóvá. Néhány lövedék ugyan becsapódik a hatalmas hajó testbe, de meg sem érezzük, nem remeg belé az egész hajó, nem szikrázik a felszerelésünk, nem zuhannak alá kábelek a tároló rekeszekből. Ez a hajó 7 évszázad katonai tervezésének a csúcsa. A végén még vérveretesen megcsináljuk, bök oldalba Severo. Brutálisan hatalmasan Jogar ármádiája, ami éppen üldözőbe vesz bennünket. Nem véletlenül. Azért rendelték őket ide egyben, hogy a Lunára gyűlő hadurak, akik flottáikat a Rubiszon világító tornyon túl voltak kénytelenek hagyni, lássák az uralkodó erejét, és remegjenek. Pedig ez még nem is a teljes ármádia. És most a mi férgünk elkezdte belülről rágni a testét, pontosabban kirágni ebből a zsíros, ormótlan testből magát. Villámgyorsan menekülünk. De a Rubiszonon túl nem üldöznek bennünket. És itt csatlakoznak hozzánk a flottánk meg szövetségeseink hadihajói, a cordovanok, a telemanusok és a norvók hadtestei. Remélem, a mai kis szeánsz nagy meglepetése után még többen is felsorakoznak zászlóink alatt. Nyomunkban űrszemét árad, férfiak és nők hullái lebegnek mindenfelé. A szétlőtt hajók legénységei. Akadnak közöttük, akik még életben vannak, de persze azok is hamarosan megfagynak vagy megfulladnak. Egyre több halott marad utánam. Vajon a végére mekkorára duzzad a számuk? Orionra hagyjuk a hidat, és megkeressük a szerelőcsarnokot, ahol narancsok kivágnak bennünket a robotruhából, és végre rohanhatunk a dokkokba. Végtelen nagy fémcsarnok ez, ahol mindenféle hajók és űrjárművek állomásoznak, és persze most arra sebesültek hevernek mindenütt. Sárgák cikáznak közöttük, próbálnak segíteni mindenkin,
szürkék és narancsszínűek cipelik a kórház részlegbe azokat, akik nem tudnak a saját lábukon oda jutni. Kóró a beredvája nyelével böködi végig a lefegyverzett aranyakat. Kavics és rémbanya a sárgáknak segít. De én csak is őt keresem. A gólya egyik szétlőtt szárnya alatt találom, az apjával beszélget. Bal karján hosszú seb égtelenkedik. De szóba se hozom. Parazita suhanó rohanta le őket, mielőtt még bedokkoltak volna ide, és egy másikat is épp csak sikerült lerázniuk. Az uralkodó flottájának javát magunk mögött hagytuk, jelentem Augustusnak. Quinn hol van, kérdi élesen Severo. Bevitték már a kórház részlegbe. Mustang nem felel, csak a gólya rámpájára pillant, ahol Rourke jön le éppen. A karjában hozza Quinn sápadt, elnyúlt, élettelen testét. Severo nem moccan. Nem szól. Csak az orlikai tágulnak ki, ahogy a mellkasát szánalmas zokogás rázza. A srác, aki soha nem sír. Lebénul, áttetszővé válik. Felé nyújtom a kezem, de elhúzódik. Nem dühötten, inkább zavarodottan, mint akinek egyszer megjövendölték a sorsát, és ez nem szerepelt a jóslatok között. Botorkálva hátrál el Quinn tetemétől, aztán körbenéz, sarkon fordul, és kirohan a dokkóból. Rourke elviszi mellettünk Quinnt. Az arca beesett, kimerült. Valami keserű tolakodna a szájára, de aztán csak megrázza a fejét. Még mindig fogalma sincs, miért támadtam rá a szobájában. És akkor jön ez. Soha még ennyire összetörtnek nem láttam. Nézz rá! Nézd meg a barátodat, Darrow! Quinnre pillantok, és minden elcsendesedik. Olyan békés a halálban. Miért nem adhatjuk vissza az életét? Miért nem kezdhetjük egyszerűen előről ezt a napot, hogy mindent okosabban csináljunk? Hogy megmentsük azokat, akiket szeretünk. Rourke a csarnok impulzus terepére viszi Quinnt. Ez az űrben nyílik. Hajlott háttal, összetörten cipeli a lányt, akit szeretett, hogy örökre átadja őt a csillagoknak. Ahogy a sarkál kijön a gólyából, elkapom a karját, tudni akarom, mi történt. Meghalt, feleli. Ennyi. A sarkál is épp olyan kimerült, mint mi mindannyian. Kisimítja gyűrött ruhaujját, nem kérek bocsánatot. Megtettem, amit tudtam. Persze, mondom. Tudom. A sisakomra rögzített kamerát akarja. Nem értem. A film kell. Hát nem érted? Felfogod, mit műveltetek? Ketten megszálltatok egy hadihajót, zsákmányul ejtettétek a valaha épített leghatalmasabb hajót, int körbe. Az aranya közönleni fognak a zászlónk alá. Csak a média kell, meg a sztorid. Szórakozottan elregélek hát neki mindent, kis hián megfeledkezem az adat rögzítőről, amelyet a rész fiai építettek be a fogamba, hogy a merényletemet felvegye. Az őrlő fogaim összeszorításával lehetett aktiválni, és meg is tettem, amikor leültem az uralkodó asztalához játszani. Most benyúlok érte a számba, előbányászom. Hajszálnyi az egész. A sarkál arca felderül. Ezt meg honnan szerezted? A fekete piacról. Az uralkodó elveszett. Használd csak az anyagot, legyen ez a háború tisztességes küzdelem. Az egyenlők harca. Aztán hagynám is ott a sakált meg az egész helyet, hogy a takarítók rendezik a terepet, de akkor megérzem magamon a narancsszínek meg az aljas színek tekintetét. Az erőszak kevés, ha győzni akarok. Beállok hát rémbanya és kavics mellé, hogy segítsek a sebesülteket orvoshoz vinni. A többi vonító is beszállt. És Mustang meg Victra is. Miután az utolsó szürke is hordágyra került, megállok a kiürült csarnokban. Augustus már felment a parancsnoki hídra. A sarkál messze elkerüli a telemanusokat, akik az apját kísérik, ezért inkább a kommunikációs terembe indul. Egyedül maradtam. Rourke sincs sehol. Gőzöm sincs, most mihez kezdjek. A fedélzeten golyó és vérnyomok. A kezemet nézem. Az én tetteim nyomai ezek. Magányos vagyok. Fejemet a hideg fémfalnak támasztom. Hátulról közelít. Azt hiszem, nem szólít a nevemen, bár nem vagyok benne biztos. Csak a nedves haja illatát érzem, majd a derekamra fonódó karjait. Magához szorít. Tudom, hogy fárad vagy, mondja Mustang halkan. De Severonak szüksége van rád. És Rourke. Velem mi van? Fordulok felé. Mennyi kimondatlan kérdés remeg közöttünk.
amíg válaszokra várnak. És a sok megbocsátatlanul lebegő bűn, harag és talán még valami más is. Érzem, ahogy erős kezei átfogják a nyakamat, hogy még egy kis erőt áthagyjanak nekem. Ne most, mondja. Rofk engem okol. És igaza is van. Mindenkinek engem kellene vádolnia azért, ami történt. És ez csak rosszabb lesz.